Ez az acid, úgy látszik ez a sav. Francis Coulomb által fejlesztett Look Outside egy pixel grafikás túlélő horror RPG, amely egy bérházban játszódik, ahol egy titokzatos eseményt követően mindenki, aki kinéz az ablakon, groteszk szörnyeteggé változik. És igen, ez már megint egy olyan játék lesz, amit valószínűleg nem sok videós és gaming oldal fog bemutatni, de pont ezért vagyok én. A játék során egy általunk elnevezett teljesen hétköznapi átlagemberrel leszünk, akinek a csendes kis élete hamar totális káosszá változik, amikor egy ismeretlen esemény következtében mindenki szörnyeteggé változik, aki kinéz az ablakon. Igen, és akkor is, ha kilép az épületből természetesen. És mivel karakterünk nem igazán készült fel az ilyen karantén helyzetekre, így az otthonában található ellátmánykészlet is eléggé szűkös, ezért kénytelen lesz különböző expedíciókat tervezni, ha életben akar maradni, amik nem igazán lesznek veszélyektől mentesek, ugyanis a folyosók és az apartmanok már hemzsegni fognak a szomszédjainktól, akiknek nem igazán tett jót a kinti levegő. Magyarul szörnyekké változtak. Oké, tehát ő közelebb jött. Let me... És nem is akármilyen szörnyek. Komolyan mondom nektek, a Look Outside-ban olyan beteg szörnyek vannak, hogy sokszor én is csak pislogtam. Nem vagyok rád mérges, amilyen megharaptál, nem a te hibád. De szerencsére a játék lehetőséget ad arra is, hogy kikerüljük a nem kívánatos szomszédokat, amivel én ritkán éltem, mivel egy igazi férfi mindig megküzd a problémákkal, és nem elszalad előlük. Na jó. Kera van. A harcrendszer a klasszikus körökre osztott RPG és JRPG mechanizmusok alapjaira épül, amivel speciál nekem nincs semmi bajom, de ismerek olyan embereket is, akik ettől a falra tudnának mászni. De ti ne tegyetek így, és tényleg küzdjetek meg szinte majdnem minden szörnyel, mert sokszor hasznos felszereléseket és ellátmányokat is őriznek, plusz a szintlépésünkhöz is nagyban hozzájárulnak majd. Ezen kívül a kalandozásaink során megismerkedhetünk az épület régi és úgymond új lakóival is, akik a segítségünkért cserébe ritka tárgyakat, fegyvereket vagy túléléshez szükséges eszközöket adnak majd nekünk. Minden hosszabb expedíció után érdemes lesz visszatérni az otthonunkba, ahol a kraftolás, a főzés és a pihenés mellett segíthetünk a bajban lévő szomszédjainkon is, akik később támogatnak majd minket a harcaink és a felfedezéseink során is, ami nagyjából 10-12 órás játékidőt kínál, amely a többféle befejezésnek köszönhetően mindenkinek más és más végkimenetelt eredményez majd. Ha szeretnétek egy baromi jó testhorroros RPG játékkal játszani, ami nagyon beteg szörnyekkel és szereplőkkel épít fel egy igazán parázs hangulatot, akkor mindenképp látogassatok el a Look Outside Steam oldalára, és vásároljátok meg a játékot. Ha tetszett ez a videó, akkor ne felejtsétek el lájkolni és megosztani a többiekkel, valamint írjátok le a véleményeteket is a komment szekcióban. Én köszönöm a megtisztelő figyelmet, és tudjátok, találkozunk legközelebb is. Sziasztok!